Liza vagyok, üdvözlök mindenkit az Oltási Gyors Talpaló csatornának a következő videójánál. Szeretném előjáróban elmondani, hogy a csatorna létrehozásának két fő oka volt. Az egyik az, hogy megosszam a tapasztalataimat, amik a kötelező gyermekkori oltásokkal kapcsolatban a tavalyi év során értek bennünket. A másik pedig az, hogy védőnőként ezeket a dolgokat mondanám el, ha még dolgoznék. Tehát ezeket fontosnak tartanám egészségdolgozóként elmondani. Ugyanakkor, mivel már nem dolgozom védőnőként, ezt a csatornát választottam, ezt a lehetőséget, hogy elmondjam. Ezért előfordulhat, hogy a videók tartalmában, stílusában nem mindenkinek fognak megfelelni, sőt, ez biztos, hogy így lesz. Arra bátorítok mindenkit, hogyha olyan hiányosságot lát, vagy olyan ötletet támad, hogy indítsa el a saját lehetőségeihez mérten csatornáit, mert nem tudjuk, hogy melyik hang lesz az, ami elég messzire jut ahhoz, hogy a kötelező oltások eltörlésre kerüljenek. Ez a mai videó arról fog szólni, hogy miért fontos végig gondolni az alapokat. Tényleg egy egyéves tapasztalati túrán vagyunk túl, és a januárt is úgy kezdtük, hogy járási hivatali levelet kaptunk. Semmi más nem tart ezen az úton. Két dolog. Tudom, hogy a gyermekeimet Istentől kaptam, nála kell felelősséget vállalnom, meg előtte majd számot adni. A másik pedig az, hogy megvan az a néhány ok, biztos ok, ami akkor se fog változni, ha bírságot kell fizetnem, ha beoltják a gyereket, ha összedől a világ. A jelenlegi helyzetben ezek az érvek, amiket mi magunkénak találtunk, azok állnak még mindig, egy év után is. Szóval nem kell, hogy higgy nekem, de ezt a fajta, hogy is mondjam, kritikusságot elvárnám a másik oldal részére is, hanem legyél meggyőződve arról, hogy miért indulsz neki a mentesítésnek, miért fontos számodra a te gyereked, a te gyerekeid életében, hogy ezt a folyamatot elkezd és végigcsináld. Jó, szóval a miértek miért fontosak a miértek? Mert lehetsz apa vagy anya, nagyon valószínű, hogy a társad melletted nem azon a szinten lesz tudásban és elhatározásban, mint te. Saját tapasztalata is, de ez nem csak ott történhet, ahol az egyik fél egészségdolgozó. Tehát ez ne legyen váló ok. Aztán lesznek olyan egészségdolgozók, akár hiszed, akár nem, akik tőled fognak először hallani olyan dokumentumokról, információkról, kutatásokról, amiket neked tőlük kellett volna hallani. Nem mondom, hogy ezekkel meg fogod tudni győzni őket, sőt, én a saját védőnői csoportomban is abszolút ilyen nem törődöm emberekkel is találkoztam, vagy hozzáállással, de könnyen előfordulhat, amikor a mentesítésbe belevágtok. Aztán mindenképpen kell a bátorság, hogy ezt végigcsináld, mégpedig azért, mert amíg a kötelező oltások törvényben kötelezőek, addig mindenki azt fogja hinni, hogy te vagy az, aki rosszat akar a gyermekének, és ő az, aki az utolsó csepp oltóanyag árán is megvédi a te gyermeked életét. És így szeretném elmondani, hogy ez egyetlen egy szó múlik, hogy kötelező. És számtalan oltóanyag, oltás vásárolható ma Magyarországon is, amiknek a leíratában ugyanúgy benne van, hogy milyen súlyos betegségek ellen véd,
és hogy milyen mellékhatásaik vannak. Ezek miatt mégsem kell a szőnyeg szélére álljál, és attól félned, hogy bírság, kényszeroltás következik. Jó, ezért van az, hogy most már nem csak a saját mentesítési ügyeink miatt emelem fel a szót, hanem egyre többen látjuk be és támogatjuk, hogy az oltások kötelezőségének teljes eltörlése szükséges. Jó, a hatóságok mindent megtesznek majd, hogy eltántorítsanak, pontosan azért, mert törvényi kereteik vannak erre, hangsúlyozom, addig, amíg a törvényben benne van, hogy kötelező. De ezeknek is van határa, és ezért kell legyél tájékozott, hogy miért is csinálod. Nézzünk néhány forrási lehetőséget. Jó, több forrásból tájékozódj. Ez nagyon fontosnak tartom, hogy ne egy ember után menj, és amikor elkezded, beleveted magad a kutatásba, én még most is találok. Tehát mindig most is találok új forrásokat, új embereket, akik évek óta foglalkoznak a témával. Nagyon sokan vannak, akik előtted járnak és előttem járnak, benne van több évnyi munkájuk, fordításaik, de erről később. A betegtájékoztatók elolvasása nagyon fontos. Most, hogyha egészségnevelő órát tartanék, akkor megkérném a résztvevők, tegye fel az a kezét, aki az orvosától valaha is szóban vagy írásban megkapta a teljes betegtájékoztatót kötelező oltásoknál. Oké. Aztán keres hasonló gondolkozású szülői csoportokat, nekem nagyon sokat segített. Egyszer sikerült eljutnom Kaposvárra egy szülői megbeszélésre, nekem nagyon sokat használt, és megerősített abban, hogy nem vagyok egyedül. Mindenki a maga lehetőségeihez képest online lehetőségek is vannak. Tegnap egy nagyon jót beszélgettem egy anyukával, akivel sose találkoztam, de nagyon egy hullámhosszúan voltunk. Aztán saját tapasztalat alapján pedig azt javaslom, hogy keressetek ügyvédi segítséget a mentesítéshez. Tudok szülőkről, akik enélkül csinálják, de erről nem tudok nyilatkozni, nekünk, a mi családunknak ez a tapasztalatunk. És egyetlen egyszer fogom ezt így ebben a videóban, meg úgy egyáltalán csatárnál elmondani, de ha oltáspárti vagy, aki az is marad, az első 2 pontot akkor is fontosnak tartom, hogy ne légy bunkó paraszt, amikor találkozol olyannal, aki elmegy a 4. pontig. Jó, szerintem az empátia ingyen van, de hogyha ennek a szikrája is hiányzik belőled, akkor azt tanácsom, hogy legyél csöndben. Nem kell vélemény nyilvánítani, ha azt nem tudod úgy előadni, hogy a másikat, nem is tudom, ne alázd porig. Rendben, nézzünk akkor néhány forrási lehetőséget. A törvényi háttér ismerete a saját jogaid és a gyermekeid jogai miatt szerintem fontos. Ide beteszem az orvost, a védőnőt és ezen NGK-t, mert ezeknek kellene az elsődlegesnek lenni. Jó, tehát, hogy én azt támogatom, hogy teljes tájékoztatáson való döntésig eljuttatni a szülőt, akinek birtokában van az információ, elmondja, és aztán a szülő döntsön úgy, ahogy a gyermekének a legjobbnak tartja. Jó, a legjobb lehetőleg írásban, mert arra lesz egy írásbeli válasz, és ez később fontossá válhat. Jó, saját gyűjtőmunkámra vonatkozik, hogy Substack oldalakon, Facebookon, könyvekből, kutatásokból és videókból lehet információkat szedni. Jó, most pedig akkor néhány hova fordulj. Kezdünk néhány kulcsot a neten való kereséshez. A lista korán sem teljes, és semmiképpen sem fontossági sorrendben van. Lehet, hogy látok már ismerőst, véletlenül
az én videóm az első, akkor ezeket szeretettel ajánlom kutakodásra. Lehet, hogy majd az ő megosztásaik, bejegyzéseik között találtok további ajánlásokat. Jó, az oldalakat az oltáskritikus cikkek és bejegyzések miatt ajánlom, egyéb nézeteikkel nem feltétlenül értek egyet, és hogyha így már több órát eltöltöttetek, és nem boldogultok, akkor hagyok itt egy e-mail címet, az oltási gyorstalpaló@gmail.com-ot, valamint van lehetőség kommentálni, melyik az az oldal, amit már ismertek, vagy hogyha van még, nyugodtan segítsük egymást azzal, hogy tovább bővítjük a listát. Aztán ezeken az oldalakon fogtok videókat találni, emellett 3 olyan címet adok meg, és elérhetőséget, szóval tényleg keressetek rá. Az egyik a Beoltva, a másik a Vaxed 2, a harmadik pedig a betegen és becsapva HPV oltások Dániában. Ugye jelenleg a HPV oltások nem kötelezőek Magyarországon, de az elmúlt 10 évben legalább 2 oltás, 2018-ban ugye a bárányhimlő lett kötelező, úgy, hogy előtte nem volt. Tehát, hogy aki 17-ben oltakozott, vagy nem oltakozott, annak semmilyen következménye nem volt, de 18 augusztusa után, ha nem adattad be, akkor ugyanaz várt rád, mint ami most a mentesítések során vár a szülőkre. Szóval borzasztó. Ezt a folyamatot meg kell állítani, mert rengeteg olyan oltóanyag van, ami először ingyenes és elérhető lesz, aztán bekerül a kötelező oltások közé. Jó, néhány könyv, ezek magyar megjelenések. A gyermekkori oltások a választhatóságért, ez online elérhető, ingyenesen letölthető. Kertész Nikit, ha megtaláljátok, Fészen, az ő oldalán is megtalálható a link, és folyamatosan frissítik. Nekem, én nagyon társasjátékozós vagyok, szeretem a kirakókat, úgyhogy a Guseo Andrásnak az autizmussal kapcsolatos könyve nekem már így ránézésre pozitív volt. A dr. Judy Mikovics, a Korrupció pestisek könyv is nagyon-nagyon jó olvasmány, valamint már évek óta elérhető az oltani vagy nem oltani Kennedy tollából. Jó, most egyelőre itt nem fűznék ezekhez mást. Keressétek, kérjétek kölcsön. Hát tőlem nem, hogyha nem tudom, az ország másik oldalán élsz. Jó, és tartalmuk miatt ajánlom, nem kapok részesedést. Ez egy, nem is tudom, egy saját indítatású csatorna. Szeretném azt a listát bővíteni, amit az előbb láttatok, hogy akkor az oltási gyors talpaló oldal is egy lehetőség az információ áradatban. Jó, zárásképpen pedig, hogy mi hogyan kezdtük. Miután megvoltak az alapok, jogi háttér, körülbelül 1 évvel ezelőtt állt össze a kép annyira 2025. január-februárban, hogy elkezdjük a mentesítési eljárást. Most már 2 gyerkőccel, vannak kisebb-nagyobb döccenők, de mi így kezdtük, iroda.angelika@gmail.com-ra írtunk egy levelet, aztán befogadtak minket, mint ügyfelek, és azóta tart a folyamat. Nincs más területen tapasztalatom, egyelőre azt látom, hogy a mentesítés az egyetlen, amivel lehet időt húzni, és nem véletlenül így fogalmazok, ezért nem elég egy-egy gyereknek a mentesítését elérni, hanem az egész oltási kötelezettséget kell törvényi szinten eltörölni, ez nem lehet alkutárgya. A mai videót is hasznosnak találtátok, folytatom majd a feltöltéseket különböző témákban, addig is kitartó, győzedelmes küzdelmet kívánok, további szép napot. Sziasztok!